megyünk veled. Jó? Lehetőleg hátra. Jújjúj! Na? Látsz valamit? Én azt hiszem látok valamit. Na gyere! Nézzünk körbe itt a virágoknál. Jó sokat szart ez a nyuszi. Videózom. Ne, gyere erre tovább, itt a szélén. Oda néz! Oda néz! Mi van ott? Mi az? Mi az? Tojás! Tojás. Milyen jó cipője van az Eszter. Igen, jó lát. Ez volt ott szabad. Oda néz, Anna Mari. Ott is. Hát majd megtalál mindent. Visszafelé is megtalálja. Na tovább! Egészségedre. Kösz. Júj, mi az? Megmutatod? Én nem is láttam. Hát szia tojás. Jaj, tojás. De durva nagy Ne lépj rá. tojás. Na, ilyet akartál venni te is. Most meg kiderül, hogy mi van benne. Két kézeken elfogni, és azt én Oda néz, mekkora tojás. Azt a mekkora tojást láttam, mekkora tojást? Tojás? Kinek van a legnagyobb tojása? Apának adod? Apának adod? Kinek adod? Köszönöm szépen, Tetszik. nagyon kedves vagy. Hát milyen szuper dolgokat hozott ez a nyúl. Még keressél. Még rengeteg kell, hogy legyen. Nem. Csak hogy nem maradjon itt semmi. Nem, hogy nyúljék. Ott a fá. Ott a fán. Nagyon ügyes vagy. Hát ez most komoly munka lesz megkeresni az összes tojást, mert nem szabad ám, hogy itt maradjon. Ez a nyuszi nagyon sokat tojt, én úgy látom. Nézd, csak gyere, menjünk erre. Gyere. Ó, bizony. Kis csibe. Megtaláltad. Aha. Beletetted, ügyes vagy. Na gyere, menjünk tovább. Vigyázz a fejedre. Túl lenni. Nehezen. Mit találtál? Kacsát is találtál? Azt a mindenit. És figyelj csak, szerinted nem lehet, hogy kihagytunk valamit? A hátad mögött? Ahol apa áll, ott még nézzünk már körül. Az olyan gyanús ott az apa, hogy ott áldogál az apa. Nézd meg, mi van a lábánál. Mi van? Hí. Mi az? Az mi? Bárány. És az mi? Te mondd meg.